Jó napot! Jó napot kívánok! Weiber Balázs vagyok a QBlock Kft-től. Köszöntjük az érdeklődőket. Mellettem a Léderer Gábor, aki a műszaki vezetője a cégünknek. Várnánk egy pár percet, hogy mindenki megérkezzen, mert kicsit többen regisztráltak, mint amennyi aktívan bejelentkeztek. Szerintem egy 3 perc várakozás elég lesz. Lehet, hogy van akadémiai 5 perc is, de azt átugorjuk. Ne a mi pénzünkön késsenek. Szóval akkor elkezdenénk a mai webinárunkat, letelt ez a 3 perces várakozás, amit beharangoztunk. Én Weiber Balázs vagyok, a QBlock Kft. Alapító ügyvezetője, és mellettem van Léderer Gábor kollégám, aki a műszaki vezetője a cégünknek. Azt gondolom, hogy mindenki hall minket, és műszakilag minden rendben van, hogyha egy lájkot nyomnak, vagy valami visszajelzést kapunk, azért az megnyugtató lenne. Köszönjük szépen. Szuper. Jó, köszönjük. Szóval elkezdenénk a mai webinárt, és itt tulajdonképpen az épületüzemeltetések és a telephelyüzemeltetések gyakorlatát szeretnénk bemutatni, méghozzá azt, hogy hogyan lehet ezt egy ilyen IoT technológiával, egy ilyen retrofit módon megközelíteni, és hogy lehet ezt esetleg költséghatékonyan megoldani, ahelyett, hogy le kellene cserélni egy teljes gépészetet. És ezzel is tulajdonképpen egy olyan hatásfok növekedést, vagy hatékonyság növekedést lehet elérni ezzel a megoldással, ami azért egy gyors megtérülést is hoz a vállalatnak, és nem jelent nagy investmentet az elején. Kezdjük is el. Az első, egy kicsit visszautalással kezdenénk. Van egy előző webinárunk 2 hónappal ezelőtt, ahol az elektromos almérésről beszéltünk. Az a téma szervesen kapcsolódik a mai témánkhoz. Ha valaki nem látta és kíváncsi rá, akkor ezen a YouTube csatornánkon tudja ezt megtekinteni, ezt a videót. Ez egy 1 órás prezentáció, egy ilyen webinár tulajdonképpen, mint a mai, vagy ezt a QR kódot beolvasva könnyebben el tudod navigálni. A nagy előnye ennek, hogy kétszeres sebességgel is nézhető, és az unalmas részek átugorhatóak. Tehát, hogy javaslom mindenkinek, hogy nézze meg. Szintén a múltkor is ugyanezzel az úriemberrel kezdtem, most is nekem ő egy nagy kedvencem, ő a Toyota módszernek a bevezetését köszönhetjük neki. Gyakorlatilag a japán ipar második világháború utáni talpraállása, és ugye a minőség és a japán
gyártmány közötti teljes analógia vagy azonosság fölállításának az egyik neki köszönhető tulajdonképpen, hiszen ő azt mondta, kicsit szabad fordításban, hogy adatok nélkül csak egy újabb ember vagy egy véleménnyel, ami körülbelül annyit tesz, hogy nincsenek igazi, tehát nincsenek adataink, akkor nem tudunk javítani a folyamatainkon, ha nincsenek pontos adataink, akkor nem tudunk visszacsatolásokat tenni, illetve nem tudjuk optimalizálni a tevékenységünket. És akkor egy kicsit távolabbról kezdeném, lehet, hogy ez egy kicsit tényleg távoli, de mégis azt gondolom, hogy muszáj megemlíteni, ez az adatgyűjtés előnyeiről beszélnék egy pár pontban. És az általánosságban igaz, ez nem csak az épület üzemeltetése igaz, hanem ez mindenféle tevékenységre, ahol bármilyen tevékenységet is végzünk a mezőgazdaságtól a gyártáson át, vagy akár a telephely üzemeltetésig, mindig nagyon fontos az adatoknak az összegyűjtése, és hogy ezekből az adatokból mik készíthetőek. Pár példát megemlítenék. Tehát mérhetjük a környezeti paramétereket, mondjuk itt az épületüzemeltetésnél, vagy mérhetjük a gépeknek az energiafelhasználását, vagy gyűjthetjük a gépállapotokat. Ha ezeket az adatokat gyűjtjük, és ezeket valamilyen módon rendezetten, struktúráltan megjelenítjük, akkor ezekből gyakorlatilag optimalizálhatóak a gyártási folyamataink, vagy az üzemeltetési folyamataink. Riportokat is készíthetünk ezekből az adatokból, ezek az adatok szintén ezt teszik lehetővé, döntést készíthetnek elő, illetve döntést igazolhatnak. Ami szerintem egy elég fontos dolog, hogyha valaki tesz egy beterjesztést mondjuk a felettese felé, hogy szerint ezt a gépet vagy azt a gépet le kellene cserélni, akkor valamikor majd meg fogják tőle kérdezni, hogy ezt igazolja. És ezek a riportok alkalmasak lesznek, meg ezek a mért adatok alkalmasak lesznek arra, hogy ezek hitelesen igazolják a döntésünket. Vannak olyan speciális riportok, amik tulajdonképpen azt mondanám, hogy egy kiágazása ennek a rendszernek, hiszen célriportokat is elő lehet ebből állítani. Lehetnek ezek mondjuk minőségbiztosítási célokat szolgálhatnak, vagy fenntarthatósági célokat, tehát egyéb más célokat szolgáló riportok, amik nem közvetlen és szervesen összefüggnek a tevékenységgel, hanem gyakorlatilag mondjuk azt, hogy ilyen ágazások vagy kiágazásai egy adatgyűjtő rendszernek. Emellett a valós idejű adatokkal tulajdonképpen riasztásokat is generálhatunk, és ezek a riasztások, ezek pedig anomáliák feltárására adnak lehetőséget, illetve megteremtik annak a lehetőségét, hogy esetleges káreseményeknél további eszkaláció legyen. Tehát, hogyha időben megfogjuk azt a meghibásodást, akkor ezt viszonylag kis költséggel, alacsony költségszinten, gyors reakcióval, kevés kieséssel meg lehet javítani azt a folyamatot, vagy azt a gépet, és innentől minimalizálható a kár. A múltkori webinárra megint visszautalnék, amikor azt mondjuk, hogy az energiamérés egy üzemeltetésnél, mondjuk egy telephely üzemeltetésnél csak a kezdet. Hiszen az csak azt mutatja meg, hogy mennyit használunk, hogy előállítsuk azt a környezeti paramétert. Ezért nem elegendő, mert ez csak azt tudja megmondani, hogy mennyi energiába került nekünk valaminek az előállítása, de nem tudjuk, hogy mi az a valami. Tehát azért fontos lenne megmutatni azt is, vagy megmérni azt is, hogy mi az outputja mondjuk egy telephely üzemeltetésnél egy hűtő-fűtő berendezésnek. Hiszen az output, mi is az output? Ez az a környezet, amit előállítunk egy raktárban, egy csarnokban, már egy termelőcsarnokban, vagy egy tanulószobán, vagy egy kollégiumban, vagy egy irodahelyiségben. Szóval ezek azok az outputok. Ennek a kettőnek a mérése elengedhetetlenül szükséges ahhoz, hogy lássuk, hogy valóban hatékonyan üzemeltetünk. Tehát javaslatunk szerint meg kell mérni az energiafelhasználást, aztán emellett meg kell mérni azt is, hogy mi az a környezet, amit előállítunk, és ez benne van-e az elvárt paraméterekben. Miket tudunk megmérni, mik azok az energianemek, amiket meg tudunk mérni, gyakorlatilag bármilyen energianemet meg tudunk mérni, de ezek az energianemek, ezekhez különböző mérőórák csatlakoznak, és ezeket a mérőóráknak valamilyen mód digitálisan kell működnie, minimum impulzus alapon, a leghatékonyabb pedig az, amikor ez valamilyen digitális protokollon, mondjuk egy Modbus protokollon keresztül kiadja ez a mérőóra a mért adatokat.
És ugye itt a másik oldal, amikor a mérésen túl pedig megmérjük azokat a környezeti paramétereket, tehát mondjuk egy hőmérsékletet, amit előállítunk, tehát magyarul kontrolláljuk az outputját is ennek a berendezésnek. Ha már építettünk egy ilyen szenzorhálózatot a hőmérsékletmérésekre, vagy az output mérésre, akkor célszerű egy kicsit a biztonságra is rámenni, ugyanezen a rendszeren belül, és most nem feltétlen vagyonbiztonságról beszélek abban a szószoros értelmében, hanem inkább az ilyen belső biztonságról. Tehát mondjuk egy meghibásodásnak a detektálásáról. Tehát föl lehet tenni vízszivárgásmérőket, föl lehet tenni olyan detektorokat, amik valamilyen anomáliákat detektálnak, illetve lehetne feltenni erre a rendszerre ajtónyitás érzékelőket is például, amikor nem biztos, hogy vagyon ellenesnek tűnő cselekmény történik, de mondjuk egy kazánház ajtajának a nyitottságát, vagy a zártságát, vagy hogy mikor nyitották ezt ki, akkor annak van annak is értelme, hogy azt detektáljuk és megmérjük, és esetleg összehasonlítsuk az energia felhasználása, mondjuk nem pont a kazánház esetében, de egy raktár esetében mindenképpen. Sokáig van nyitva a raktárajtó, és ez egy nagyon nagy különbség van a raktár belső hőmérséklete és a külső hőmérséklete között, akkor itt lehet egy olyan, mondjuk azt, hogy szivárgás, energiaszivárgás, amit egy ajtónyitás detektorral, vagy egy ajtónyitás érzékelővel tökéletesen meg tudunk fogni. És ezek ugyanazon a szenzorhálózaton ülnek, mint akár a hőmérők, és ugyanabban az egységes rendszerben kerülnek ezek az adatok letárolásra. Emellett van az eset, amikor még a gépállapotokat is figyeljük. Ugye ez egy elég fontos lehetőség, vagy egy fontos paraméter, hogy azok a gépek mikor és mennyit működnek. Nagyon sokszor előfordul, hogy vannak redundáns rendszereink, 50-50%-ban kell működtetnünk két gépet, hogy ugye egyrészt biztosítva legyen a redundancia, másrészt pont egyszerre használódjanak el ezek a gépek, és ugye így gyakorlatilag, amikor hirtelen átállás van, biztosak lehetünk benne, hogy a másik gép is működik, mert egy folyamatos üzemben tartjuk mind a kettőt. Na most ezek az 50-50%-ban működő gépek, ezek papíron mindig 50-50%, viszont amikor már gyakorlatban nézzük, akkor ezek sosem 50-50%-ban működnek. Tehát, hogy a gépállapotokat figyelünk, akkor pontosan tudjuk prediktálni, vagy előrejelezni azt, hogy mikor van karbantartásra szükség. Itt hoznék egy ilyen autós hasonlatot, hogyha én tudom, hogy az elmúlt évben 15 000 kilométert mentem, és tudom, hogy 15 000 kilométer múlva kell újra szervizre vinnem az autót, de nem foglalkozom a kilométeróra állásával, hanem azt mondom, hogy március 25-én feltételezhetően megint 15 000 kilométer lesz, és amikor bemegyek a szervizbe, és mondjuk nem jeleníteném nekem meg ezt a műszerfal, és kiolvasnák a valós kilométeróra állás, és kiderül, hogy 20 000 van benne, lehet, hogy addigra már meghibásodott egy-két fődarab az autómban, pluszban még a garanciát is elvesztettem. Tehát a gépállapotok figyelése, és ezen keresztül az üzemidő detektálása és rögzítése, az egy nagyon fontos eleme lehet egy ilyen telephelyüzemeltetésnek. És ugye nyilván ebből következnek azok a használati statisztikák, amik előállíthatók ezekből a mért adatokból. És akkor konkrétan az épületüzemeltetés, hogy működik ez ma a gyakorlatban digitalizáció nélkül, és hogy tud ez működni egy IoT technológiával. Amikor digitalizáció nélkül, gondolom ebben mindannyiunknak van gyakorlata, tehát amikor digitalizáció nélkül viszünk egy üzemeltetést, akkor az rengeteg manuális munkát igényel. Hát folyamatosan be kell járni a telephelyet, nyilván, hogyha ez egy nagyon nagy telephely, akkor ez egyre nehezebb. Ha ez ráadásul több telephely, és ezek elég távol vannak egymástól, ahol nem tartózkodik mindig a felelős személy, akkor annak még ráadásul oda is kell utaznia. Tehát időszakos bejárásokat kell tenni, rengeteg időt kell ráfordítani, ellenőrzési listákon kell végigmennie, és mindezt manuálisan kell leolvasni, és manuálisan kell rögzíteni. Tehát le kell helyszínen olvasni, utána manuálisan rögzíteni papírra, majd a papírból egy Excel táblába, az Excel táblából pedig egy valamilyen kimutatás készítődik. Nyilván ennek egy hosszú átfutási ideje van, tehát nem lehet belőle azonnali beavatkozásokat tenni. Tehát hosszú átfutási idő mellett még egy nagy probléma van vele, hogy rettető pontatlan. Hiszen minden egyes transformáció, amikor
a leolvasással kezdünk, és a papírból Excel tábla lesz, ott nagyon nagy valószínűséggel torzul az információ. Na most rossz, vagy az adat pontosabban, tehát egy rossz adatból biztos, hogy rossz következtetéseket tudunk csak levonni. Nagyon kis esély van rá, hogy abból jó következtetés szülessen. Szóval ez az a gyakorlat, amikor digitalizáció nélkül üzemeltetünk, és mi van akkor, amikor IoT technológiával, vagy digitálisan üzemeltetünk egy telephelyet, ugye akkor kitesszük ezeket a mérőórákat, meg szenzorokat és detektorokat, és kapunk valós hiteles adatokat, ráadásul valós időben. És ezek automatikusan begyűjtésre kerülnek az adatbázisba. És ezekből a valós idejű adatokból és hiteles adatokból már nagyon könnyű riportokat készíteni, és ezek a riportok már onnantól formázhatóak a célnak megfelelően. Ahogy említettem, akár ISO riportba, akár ESG riportba, vagy akár egy döntés előkészítésre, vagy egy döntés utólagos igazolására könnyen készíthetőek ezek a riportok. Automatikusan is, meg egyedi lekérdezés alapján is. És annak talán egy szinten még, hogyha feljebb tudnám ezt emelni, akkor azt mondom, hogy egy valós idejű adatokból valós időben tudok riasztani. Tehát meg tudom előzni a kárt, akkor, hogyha valamilyen anomáliát, vagy valamilyen rendellenességet észlelek. Tehát a telephely szól, mielőtt baj lesz. Vagy a gép szól, mielőtt még baj lesz. És ez igazán az előnye az IoT technológiának, hogy ez is egy óriási előnye, hogy valós időben, riasztási csatornákon értesíti a felelős személyeket. Ha van egy rendszerünk, amelyiket modernizálni szeretnénk. Tehát van egy épületegyüttesünk, van egy gépészetünk, amit modernizálni szeretnénk. Ugye kétféle út áll előttünk. Az egyik az, hogy ezt valamilyen módon elkezdjük pimpelni, tehát folyamatosan javítgatjuk és bizonyos részeket cserélünk, vagy pedig teljesen eltöröljük és nullából egy zöldmezős beruházással létrehozzuk. Na most, amikor a meglévő gépeket kell csak javítgatnunk, úgymond, akkor is viszonylag nagy beruházásra van szükségünk, hiszen kábelezni kell, meg kell azokat tervezni, épületekhez kell hozzányúlni, faláttöréseket kell létrehozni, bonyolult és komoly építészeti munkákat igényelhet ez bizonyos esetekben. Miközben, hogyha pedig teljesen zöldmezősen építenénk újra, és azt mondjuk, hogy kirakunk egy nagy hűtő-fűtő berendezést, és beteszünk egy újat, akkor valószínű, hogy ahhoz a teljes épületet át kell építenünk. Vagy ennek legalábbis a fogadó részét épületileg is rendbe kell tennünk, illetve meg kell teremtenünk, hiszen ezek a gépek új épületekre lettek tervezve. Tehát nagyon nehezen és cipőkanállal lehet csak beletenni ezeket a gépeket többnyire ezekbe a régi épületekbe, és hát nyilván ennek megfelelően hosszú átfutási idővel, komoly tervezési munkával és nagyon nagy költségekkel kell számolnunk, amikor egy ilyen modernizációt létre szeretnénk hozni, vagy meg szeretnénk valósítani. Ezért legtöbbször csak javítgatnak a telepek, vagy ezek a objektumok, vagy ezeknek a felelősei, hiszen ezt a nagy beruházási költséget nem nagyon nehéz kimutatni a megtérülését. Még ezekkel az energiaárak mellett is, amik ma ugye elég hektikusan alakulnak a világunkban. Na most ehhez képest az IoT megközelítés, amikor azt mondjuk, hogy rádiófrekvenciás szenzorokat teszünk le, tehát itt innentől nincsen szükség arra, hogy bekábelezzük ezeket az objektumokat, nem kell megbontani az épületet, nem kell megbontani a falakat, nincsen leállás. Ez egy igazi retrofit megoldás, tehát a meglévő robosztus alaprendszereinket, azokat valami szenzortechnológia, rádiós szenzortechnológiával retrofittelni tudjuk, hogyha ez a szó az érvényes. Szóval retrofit megoldásokat tudunk erre szállítani, és nem érjük el ugyanazt a hatékonyságot, mint amit a teljes új zöldmezős beruházással elértünk volna, viszont ahhoz képest, hogy mennyit ruházunk be egy ilyen IoT technológiába, ahhoz képest egy nagyon nagy és gyors megtérülést érhetünk el. Nagyon nagy hatékonyságnövelést érhetünk el, és ennek megfelelően egy gyors megtérülést. Szóval ez a modernizációnak az IoT megközelítése, és ezért is kapacitálunk mindenkit, akinek nem végtelen a beruházási büdzséje, hogy IoT technológiával közelítse meg a modernizációt.
Jó, itt a valós idejű riasztásokról tulajdonképpen határérték túllépés vagy elmaradás esetén, valamilyen meghibásodásnál, valamilyen emberi mulasztásnál ezekre az eseményekre tudunk akár mobiltelefonon megjelenő, mobiltelefonon nem csak a riasztás jelenik meg a mobiltelefonon, hanem adatok megjelenítése is a mobiltelefonos nézetben mondjuk a mi rendszerünkben elérhető, és így a felelős személy vagy a beavatkozással megbízott személy azonnal értesíthető erről az anomáliáról, ami meg nyilván az üzembiztonságot, illetve a későbbi károk, vagy a károknak az eszkalációját tudja megelőzni. Jó, egy kicsit a megtérülésről, talán mindezt összefoglalva, amit az előbb elmondtam, hogy csökkennek a felesleges ellenőrzésnek, csökkennek a karbantartási költségek, optimalizálható az energia, hiszen pontosan tudjuk az outputot, és tudjuk, hogy túlfűtöttük vagy túlhűtöttük ezt a objektumot. Gyakorlatilag van egy ilyen Jolly Joker, ez nem tudom, de egy azonnali káresemény, hiszen egy azonnali káresemény, vagy egy káresemény egy azonnali ROI-t tud eredményezni. Tehát, hogy én detektáltam egy kárt, nyilván nehezen prediktálható, hogy hányszor történik káresemény, és annak mi lenne az anyagi következménye, viszont riasztásokkal és a valós idejűséggel ezek gyorsan megtérülhetnek ezek a beruházások. Szóval akár egy káresemény is fedezheti ennek a beruházásnak a költségét. Jó, itt átadnám a szót Gábor kollégámnak, aki az alkalmazott technológiákról, azoknak az előnyeiről, jellemzőiről mondana pár szót, nem csak a LoRaWAN technológiáról, hanem általánosságban a szenzor technológiáról és a LoRaWAN technológiáról. Köszönöm szépen. Éppen míg a Balázs a prezentációját tartotta, épp azon gondolkoztam, hogy vajon melyek azok a technológiák, amelyeket a tisztelt hallgatóság ismer, aztán már korábban is arra jutottunk, hogy lehet, hogy érdemes az egészet összefoglalni, ugyanis előre kell bocsátanom, hogy nincs egy tökéletes megoldás. Ezzel alatt azt értem, hogy nincs olyan adatgyűjtési technológia, ami mindenre megfelelne. Mi általában mindig egy ilyen kombinált vagy egyedi esetre specializált adatgyűjtési modellt, hálózatot szoktunk alkalmazni. Annak érdekében, hogy körülbelül ezt elmondjam, hogy mik ezek a technológiák, ezért egy kicsit azért összefoglalom, hogy miről is mi is egy ilyen szenzorhálózat. Van, ami közös. Közös az, hogy vannak szenzorok, adatgyűjtők, ami a tényleges hardware-t jelenti, ezek azok az eszközök, amelyek a különböző fizikai meg egyéb paramétereket mérik, illetve továbbítják valami fajta központba. Ami szintén közös, hogy van egy szoftver, egy adatfeldolgozás, adattárolás, és itt tulajdonképpen bármilyen technológiát értünk, ez mindig jelen lesz, illetve van egy ilyen szolgáltatási réteg, egy vizualizáció, ezt a szót, ez nehéz, inkább megjelenítésnek mondanám, és egy adatexport, ami arra való, hogy tulajdonképpen amit gyűjtünk, amit mérünk, annak valami haszna is legyen. Ez elmondható, hogy minden technológiában közös. Milyen technológiák vannak? Alapvetően két nagyobb csoport van. Vannak a vezetékes hálózatok, ahol vezetékes hálózatokhoz csatlakoznak a különböző szenzorok, illetve vannak a vezeték nélküli hálózatok. Megjegyzem, vannak olyanok is, mint a kettő kombinációja. A vezetékes hálózatokról a normál számítógépes hálózatot emelném ki, ezt gyakorlatilag szerintem, aki irodában vagy cégnél dolgozik, az látott már, ilyen van egy csatlakozó, be van dugolva valami, általában számítógépek, nyomtatók, stb. De ugyanez a hálózat, ez alkalmas arra is, hogy szenzorokat lehessen rácsatlakoztatni,
és azon keresztül adatokat gyűjteni. Tehát léteznek olyan szenzorok, amelyek LAN hálózaton keresztül gyűjtik az adatokat, és küldik el egy központi egységbe. Aki ipari környezetben mozog, az ismerheti a Modbus TCP hálózattípust, ami nem más, mint szintén egy ilyen LAN hálózatra rácsatlakozható, gyakorlatilag számítógépes csatlakozóval rendelkező szenzor egységnek a kommunikációs módszere, ez a Modbus TCP. Van az úgynevezett Modbus RTU, ami nem más, mint szintén egy vezetékes hálózat, de nem számítástechnikai kábeleken megy, hanem csavart érpáron. Gyakorlatilag megfelel a régi telefonos csatlakozóknak, illetve a hasonló vezetéktípusokat használnak benne. El lehetne mondani azt, hogy ezek a régi technológiák, de nem így van, mert ma is használják ezeket, és ezeknek a létjogosultságuk ma is megvan ezeknek a vezetékes hálózatoknak, de egyre jobban tért nyernek az úgynevezett vezeték nélküli hálózatok, amelyekben nem csak ez a 3 típus van, amit én felsoroltam, ezért soroltam fel ezt a 3-at, mert ezek azok, amelyek a mai szenzorálási divatot mondhatnám, vagy tendenciákat képviselik. Vannak a mobil internet alapúak, ezen belül is vannak olyanok, amelyek akkumulátorral, vagy elemmel, vagy hálózatos tápellátással működnek. Ezek lehetnek adatgyűjtők, vagy önmagukban is szenzorok. Vannak a Wi-Fi alapú szenzorok, amelyek a Wi-Fi hálózatot csatlakoznak, illetve van ez a ilyen low energy radio megvalósítások, ezek közül is a LoRa van az, amelyik a legjobban elterjedt, amelyek rádiós adatátviteli utakat használnak, és ezen keresztül gyűjtik az adatokat. Ezen kívül vannak egyéb vezeték nélküli hálózat típusok, ezek nem annyira elterjedtek, illetve ha el is terjedtek, nem annyira széleskörű az alkalmazásuk, mert például ma Magyarországon a fűtés visszamérésnél nagyon sok vezeték nélküli M-busz csatlakozót használnak a lakótelepeken. Aki ismerős ilyen helyen, az láthatja, hogy egy kis ilyen elemes szenzort raknak rá a fűtőtestre, és azon keresztül gyűjtik vissza az adatot, hogy mekkora hőmennyiséget adott le egy adott radiátor egy lakótelepi lakásban. Az például szintén vezetéknélküli hálózatot képvisel, de az nem annyira elterjedt a mindennapos ipari alkalmazásban, vagy üzleti alkalmazásban. A technológiákról annyit elmondanék még, hogy a Wi-Fi ez egy nagyon közkedvelt technológia, ennek ellenére nem szoktuk javasolni. Ennek rendkívül egyszerű oka van. A Wi-Fi átvitel az nagyon nagy energiát használ. Kétségtelen, hogy a mobiltelefonoknál úgy gondoljuk, hogy ez nem akkora energia, de ha belegondolunk, hogy minden nap kell tölteni egy telefont, vagy 2 naponta ahhoz, hogy tudjunk vele menni ide-oda és adatot gyűjteni, akkor egyből rádöbbenünk arra, hogy ez nem biztos, hogy az a technológia, amit mondjuk egy elemes szenzornál tudnánk alkalmazni. A technológiáknál nagyon fontos még elmondani, hogy azt alapján kell kiválasztani, hogy melyik technológiát fogjuk adatgyűjtésre vagy szenzor bekötésre használni, hogy meg kell néznünk, hogy tulajdonképpen az az adatmennyiség, amit mérünk, az milyen gyakori mintavételt igényel, illetve milyen sok adatról beszélünk. Mert nyilván, mondok egy példát, ha egy hőmérőt akarunk telepíteni, mi az, amit egy hőmérőnek közvetíteni kell a központ felé? A hőmérsékletet, mondjuk meg a páratartalmat. Ez gyakorlatilag 6 számjegy. 6 számjegynek a rádiós útvonalon való közvetítése nem igényel olyan nagy energiát és olyan nagy sávszélességet, de ha például egy elektromos mérőórát telepítünk, ahol percenként szeretnénk mérni 40 paramétert,
különböző fázisonkénti fázisszögeket, feszültségeket, áramokat, stb., és mindezt kellő felbontással, akkor már rögtön láthatjuk, hogy ez sokkal nagyobb adatmennyiség, ezért például energiamérésre nem szoktuk javasolni a LoRa technológiát. Tovább lépve a technológiákra, a LoRaWAN-t egy kicsit körüljárnánk, mert sok előnye van, el fogom mondani, van hátránya is, tehát vannak esetek, amikor nem szoktuk javasolni, de jellemzően arra a feladatra, amiről a mai webinárunk szól, mégpedig, hogy utólagosan telepítsünk olyan szenzorhálózatot, ami a meglévő eszközöknek a lebontása nélkül jelentős megtakarítást tud adni, mindenképpen alkalmas. Nem csak, hogy alkalmas, hanem költséghatékony módon alkalmas. Itt a dián kiemeltem 4 olyan tulajdonságot, ami miatt ez a technológia javasolt lehet, illetve ami a feltétel annak, hogy ezt a technológiát tudjuk alkalmazni. Az egyik az, hogy elégséges a 10-15 percenkénti mintavétel. Ha belegondolunk, egy helységnek a hőmérséklet mérése elégséges 10-15 percenként. Nem tud a hőtehetetlenség miatt az adott helység olyan mértékű változást szenvedni hőmérséklet tekintetében, vagy páratartalom tekintetében, ami miatt ez a mérési frekvencia nem lenne elégséges. Egyébként a LoRaWAN hőmérsékletmérőket be lehet úgy is állítani, hogy küldjenek adatot 15 percenként, de ha például egy adott időszakon belül, mondjuk 1 perces időszakon belül a hőmérséklet változás eléri az 1 Celsius fokot, akkor küldjön azonnal. Ezzel át lehet hidalni egyébként ezt a mintavételezési korlátot. Szintén a technológia akkor hatékony, hogy ez a mintavételezett adatnak a mérete kicsi. Ezt az előbb elmondtam már, de például a hőmérőnél, széndioxid mérésnél, páratartalom mérésnél, egy ajtónyitásnál, hiszen az is egy mérés, ami ugye ajtónyitás az rendkívül egyszerű adatot jelez, vagy egy asztalfoglaltság mérésnél, ami szintén egyszerű, igen-nem értéket jelent. Valljuk őszintén az, hogy igen vagy nem átküldeni rádiós útvonalon jóval kisebb adatméretet jelent, mint hogyha mondjuk tényleg 40 paramétert kéne mérnünk egy elektromos mérőórán. Meg kell említeni, hogy a LoRaWAN hálózat, és jellemzően ezek a úgynevezett szabadfrekvenciás rádióátviteli útvonalak, ezek nem redundáns adatátvitelre vannak tervezve, van ilyen üzemmódjuk is, de alapvetőleg, ha elfogadható az, hogy 100 adatból 1 adatot elveszítünk, mert mondjuk nem tudjuk, hogy abban az 5 vagy 10 perces időszakban a hőmérséklet mennyi volt, ha ez elfogadható, márpedig az esetek 99%-ában, amikor egy épületet utólag kell egy ilyen monitorozó rendszerrel látni, az elfogadható szokott lenni, akkor a LoRaWAN technológia az kifejezetten hatékony és költséghatékony. És itt van az utolsó pont, hogy gyors és költséghatékony telepítést szeretnénk és lehet elérni a LoRaWAN-nal. Itt a gyorsaságról, a telepítés gyorsaságáról beszélek. Ezek az eszközök gyakorlatilag boltba kaphatók, polcos termékek. Mind a szenzorok, mind az úgynevezett átjárók, vagy bázisállomások, mindegy, hogy hívjuk őket, ezek gyakorlatilag raktárkészleten lévő eszközök, amelyek könnyen, elfogadható áron és nagyon gyorsan beszerezhetők. Ami nagyon fontos, hogy ezek kompatibilisek egymással, tehát nem egy adott szállítónak az eszközeit kell használnunk, hanem használhatunk többfajta szállítót, többfajta szenzorát, és mivel ez a LoRaWAN technológia, ez egy, ha nem is szabványosított, de gyártók által elfogadott, elismert technológia, ezért amit megveszünk különböző forrásból származó szenzorokat, az a
másik forrásból származó vagy gyártó által készített átjárón keresztül is ugyanúgy tud működni, ugyanabban a frekvenciatartományban, tehát a gyártóknál olyan versenyt okozott ez a fajta kompatibilitás, hogy az áruk még költséghatékonyabb lett. És ami nagyon fontos, és költséghatékonyság szempontjából ugyan nem írtam ide, az az, hogy az elemes működésű eszközök, azok gyakorlatilag 3-7 évig is el tudnak működni. Olyan pici az energiafogyasztásuk, hogy ez lehetővé teszi ezt a hosszú működést. Az elemek, amit használnak bennük, azok szintén költséghatékonyak, nem drágák. Például az egyik ügyfelünknél asztal foglaltságjelző készülékeket telepítettünk, normális üzem mellett ezek 3-4 évig elműködnek, de hogyha valahol elemet kell cserélni, a 3-4 évig működő elemnek a bekerülési költsége nettó 1800 forint. Tehát gyakorlatilag többe kerül a szállítás, hogy eljusson hozzánk a valamelyik futárszolgáltató ennek az elemnek, mint maga az elem, és 3-4 évig el fog működni vele. De beszéljünk azért az ellenjavalatokról is, olyasmi ez, mint egy gyógyszer, tehát lehet mondani, mindent meggyógyít, de azért tudni kell, hogy vannak ellenjavalatok is. Vannak olyan esetek, amikor nem szoktuk javasolni, és nem célszerű a LoRaWAN technológiát használni. Ugyanitt az ábrán nem tüntettük föl, de majd azt is elmondom, mit lehet helyette. Ahol élő folyamatvezérlés van. Ott nem szoktuk javasolni, hiszen a LoRaWAN technológiának az 5-10 perces, 15 perces ismétlési vagy mintavételi, illetve küldési frekvenciája az nem elégséges arra, hogy mondjuk egy olyan kritikus pontot vissza tudjunk vezérelni, ahol a hőmérsékletet plusz-minusz 0,5 Celsius fokon belül kell tartani. Egyszerűen nem képes rá, se a technológiája, nem erre van kitalálva. Szintén nem szerencsés nagy mennyiségű adatátvitelre alkalmazni, mert maga a technológia nem ezt teszi lehetővé. Nagyon kevesen tudják ezt, de alapvetőleg minél nagyobb mennyiségű adatátvitelt akarunk elérni minél rövidebb idő alatt, annál nagyobb energiát kell befektetnünk. Szó szerint annál jobban fogja fogyasztani az elemet, tehát mivel az elemes eszközökre van kihegyezve ez a LoRaWAN technológiára, ez a nagy mennyiségű adatátvitelt nem támogatja. Maga a LoRaWAN mondjuk szabvány, hívhatjuk szabványnak, de igazából nem szabvány, a LoRaWAN leírás is maximális adatméret, amit támogat, az 140 byte. Na most a 140 byte az azt jelenti, hogy egy 140 karakterből, 140 pozícióból álló adatsort tudunk átvinni, aminek minden egyes tagja 16 egységből állhat. Valljuk őszintén, ez nem egy nagy adatmennyiség, tehát ezt nem tudjuk bizonyos dolgokra használni. Szintén nem jó a gyors és gyakori mintavétel. Itt maga a különböző országoknak a frekvenciagazdálkodási előírásai is korlátozzák ebben a frekvenciatartományban működést. Jellemzően ez úgy van előírva, hogy egy ilyen LoRaWAN technológiai eszköz az idő 1%-ában adhat, 99%-ában nem. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk 1 másodpercig küldünk adatot, akkor kötelessége az eszköznek 99 másodpercig csöndbe maradni, és ez nem csak a szenzorra, hanem az átjáróra is érvényes, tehát hogyha nagyon sok szenzor van, akkor nem tudná kiszolgálni az átjáró. És ami szintén fontos, hogy akkor se javasoljuk a LoRaWAN technológiát, ha az adatvesztés nem elfogadható, tehát ahol redundánsan és visszajelzéssel kell küldenünk adatot, tehát 100%-os adatátvitelre van szükség, ott ezt nem szoktuk javasolni. A gyakorlatban mit jelent ez? Lítiumelemes szenzorokat szoktunk javasolni, a gyártók is ezeket gyártják, akár 3-7 éves üzemidővel.
de vannak olyan szenzorok is egyébként, amik 230 voltról működnek, de a legtöbb az elemes szokott lenni. Falra lehet rögzíteni, ragaszthatók, de ugyanakkor mozgathatók is. Megjegyzem, az egyik legfontosabb dolog, hogy tudjuk, hogy mit hova telepítettünk, mert ugyan ezeknek egyedi azonosítója van, de hogyha letelepítünk egy ilyen szenzort is, mivel nincs ez bekötve sehova, nagyon sokszor előfordul, hogy az ügyfeleinknél ide-oda viszik ezeket a hőmérőket, úgy akkor, ha erről nem, ezt azért tudni kell, hogy ahova lerögzítettük, mindig tudjuk, hogy hol van, nehogy az legyen egy másik helyszínnek a hőmérsékletét mérjük. Egy ilyen átjáró egyébként akár egy teljes telephelyet le tud fedni, ami ténylegesen azt jelenti, hogy bedugjuk a konnektorba, a mobil internettel csatlakozik a mi hálózatunkhoz, és mondjuk egy 600 négyzetméteres irodaterületet, vagy talán egy 1000-1200 négyzetméteres irodaterületet is le tud fedni egy ilyen állomás, és minden további nélkül össze tudja gyűjteni az ottani adatokat. Nincs bontás, nincs kábelezés, ez azért is jó, mert így gyorsabban tudunk telepíteni. Körülbelül ennyi lenne a technológiai rész, és most visszaadnám a szót Balázs kollégámnak. Köszönöm szépen, köszi Gábor, hogy ezt így megosztottad velünk. Én most már csak arra mennék rá, hogy használati eseteket mutatnánk. Ez talán ebből ilyen jó gyakorlatok módján, tehát talán példákat is lehetne belőle meríteni. Talán az egyik, egy elég régóta működünk együtt a Corvinus Egyetemmel, ami talán mindenki jól ismeri, mint Budapest egyik landmarkját a Vámház körúton. A problémát, hoztam öt használati esetet, és ebből az 5 használati esetből nagyjából ugyanarra a struktúrára építettem fel mind az 5-öt, hogy először meghatározották a problémát, aztán megvolt, hogy mi lenne ennek a célja, amit itt meg kéne valósítani, hogy kéne ezt a problémát megoldani, mi lett a megoldás, és még milyen fejlesztési lehetőségek maradtak benne, ha maradtak benne. Próbáltam ilyen nagyon heterogén megoldásokat, használati eseteket válogatni, hogy jól látható legyen, hogy milyen széles körben alkalmazható ez az alaptechnológia. Szóval akkor a Corvinus Egyetem, az volt a problémájuk, hogy van 3 kollégiumuk, meg egy központi épületük, és ezekben az épületekben a gépészet az vagy túl van hűtve, vagy fűtve az épület, vagy nem tudják, hogy ez hogy működik. Éppen nyilván 3 épület, vagy 4 épület különböző helyszíneken, heterogén gépparkkal, újabb, régebbi, minden verziója megtalálható, minden egyedi fűtésekkel, egyedi fűtőkkel, egyedi üzemeltetőkkel, tehát nagyon, nagyon heterogén az egész hálózat, és akkor innentől azt csináltuk, hogy kitettünk gyakorlatilag bázisállomásokat, a bázisállomasokhoz pedig csatoltunk hőmérsékletmérőket. Tehát egy nagyon egyszerű kis megoldással, hát most kis megoldás, tehát most a mi IT szempontból nézve ez egy nagyon egyszerű kis megoldásnak számít, viszont egy óriási lépés volt a hatékonyság tekintetében. Hiszen az épületgépészet, illetve maga a fűtés-hűtésrendszer ellenőrzés alá került, amivel energiamegtakarítást lehetett elérni, és ugye riportolhatóvá váltak, hogy ha volt egy vita, mert valaki nem érezte magát komfortosnak, vagy valaki vitatkozott azon, hogy most be lehet állítani a hőfokot erre vagy arra a hőmérsékletre, és ez biztosítható-e a különböző terekben, akkor itt ezekkel a szenzorokkal hitelesen igazolni lehetett idősorosan, akár a múltra visszamenőleg, hogy ezeket a mondjuk elvárt működési paramétereket, vagy elvárt környezeti paramétereket, ezeket igenis biztosítja ez a gépészeti megoldás. Fejlesztési lehetőségek is maradtak bőven ebben a projektben, mert tulajdonképpen csak a termek és helyiségek hőmérsékletét mérjük, de mérhetnénk akár a fűtőkörök hőmérsékletét, tehát az előre menő víznek a hőmérsékletét, ami szintén egy elég fontos hatékonysági kérdés egy kazán esetében,
be lehetne kötni a kazánok vezérlését, és ugye nyilván meg is lehetne mérni ezeknek az energiafelhasználását. Ezek a lehetőségek benne vannak a technológiába, illetve az oda telepített hálózatba. Tehát már nem kell bázisállomást vásárolni, hanem ezekre a meglévő bázisállomásokra további szenzorokat lehet csatlakoztatni, és így továbbfejleszteni, vagy szélesíteni azt az ellenőrzött kört, vagy azt a megoldást, ami már jelenleg is ott jól működik. A másik ilyen használati eset, amit hoztam, igen, az egy kiskerhálózat, ahol 100 és 300 négyzetméter, 400 négyzetméter közötti bérelt, többnyire bérelt épületekben kiskereskedelmi üzletek működnek. Ezeknek a kiskereskedelmi üzleteknek van egy sokszor, ha albérletbe vett, akkor egy elszámolási mérője, tehát nem a szolgáltató felé, hanem úgymond, tehát nem a DSO, tehát nem az energiaszolgáltató felé, hanem ugye a főbérlő felé van egy elszámolás, mérő, hogy mennyi energiát vételeztek, mint albérlők, illetve van nekik egy másik oldala is ennek a mérési szükségességnek, ez pedig az, hogy a dolgozóknak, illetve a vevők komfortját kell biztosítani, hiszen ugye azt tudjuk pontosan, hogyha a vevő komfort mennyire fontos egy üzletben, ha ott valaki nem érzi jól magát, akkor jelentősen tud esni a forgalom, tehát ez egy elég kritikus pont. Emellett még a világítások fellekapcsolgatásában is vannak anomáliák, elég egyszerű feladatnak tűnik, de ha valaki próbált már egy több telephelyes hálózatot üzemeltetni, akkor pontosan tudja, hogy valahol mindig úgy marad a világítás. Ez még a saját családi házunkban is így van, nem hogy egy 200 egységgel rendelkező kiskerhálózatnál. Tehát itt is telepítettünk szenzorokat, amelyek mérik a hőmérsékletet, illetve telepítettünk almérőket, nem LoRa technológiával, illetve heterogén technológiával, részben LoRa technológiával. Ott azokat a pontokat, amik távol voltak a kapcsolószekrénytől, ahova az almérőket telepítettük, ott azokat egyszerűbb volt egy bázisállomást is letelepíteni, és arra csatlakoztatni egy rádiófrekvenciás hőmérsékletmérőt, mint kivinni, vagy kikábelezni azt a szenzort arra a pontra, főleg, hogyha ilyen 400 négyzetméteres üzlethelyiségekről beszélünk. Szóval megmértük a környezeti paramétereket, és látjuk pontosan azt, hogy mennyi az energiafogyasztása annak az épületnek, vagy annak az egységnek. A továbbfejlesztési lehetőség az, hogy különböző reléket is rá lehetne kötni, és a reklámtáblák világítása szintén egy anomália volt ebben a manuálisan kell kapcsolni, nem lehet időzítő alapú, nem alkonykapcsolós, most azt nem tudom, hogy miért nem így van, de mindegy. Szóval nem automatikusan kapcsolódnak, és akkor ezért sokszor úgy marad, meg sokszor este nincs felkapcsolva, és akkor ebből, tehát erre is lehetne tenni egy lorás szenzort, ami kábelezés nélkül pontosan be tudja hozni azt az adatot, vagy azt az információt, hogy fel van-e kapcsolva ez a világítás. A következő ez a üzemcsarnok gépei. Van egy olyan üzemcsarnok, ahol nagyértékű alkatrészeket állítanak elő, nagyértékű CNC-kkel, és ezek a CNC gépekkel, és ezek a forgácsoló gépeknek a csarnokban azért, hogy a dolgozók hatékonyan tudjanak dolgozni, ezért elég jó környezeti paramétereket biztosítanak, tehát légkondicionálás van, illetve fűtés is van ezekben a csarnokokban, és ezeknek a hűtő-fűtő berendezéseknek a működését kontrolláljuk, tulajdonképpen úgy, hogy mérjük a környezeti paraméterét ennek a csarnoknak. Ezek viszonylag nagy csarnokokról beszélünk, és ugye mivel nagy a csarnok, ezért nem igazán homogén benne a hőmérséklet, mert aki közelebb van a befújáshoz, az egy kicsit fázik, aki távolabban annak meg melege van, vagy pont egy ellentétes időjárás körülmények pont fordítva van, attól függ, hogy fűtünk. Szóval, hogy ott mindig ment a vita, és akkor ezért letettek különböző szenzorokat. Ugye mindenki csavargatni próbálta a termosztátot, ennek megfelelően ezek sokszor két klíma egymás ellen dolgozott, ami ugyanabban a csarnokban dolgozott, stb. Tehát beraktunk egy hálózatot, a hálózatra rátettünk egy
egy hőmérsékletmérőket, és akkor így ez a vita, vagy tulajdonképpen ez az egész probléma megszűnt gyár szinten, vagy üzemcsarnok szinten, és még hatékonyabban is került üzemeltetésre a berendezések. Ugyanebben a gyárban, ugyanebben a csarnokban vannak elszívó berendezések, amelyeknek az elszívó berendezéseknek a különbözete, az elszívó berendezések előtte és mögötti nyomás különbsége alapján detektálni lehet, hogy a szűrő cserére szorul-e. Tehát gyakorlatilag nem időre cserélem a szűrőt, hanem valós eseményre cserélem a szűrőt. Hogyha kialakul egy nyomáskülönbség, akkor az a szűrő eltömődött, vagy annak a szűrőnek az áteresztő képessége nem megfelelő, és így cserére szorul, amiről nyilván a különbség, kvázi riasztást lehet küldeni. Nyilván nem egy valós idejű, meg egy azonnali beavatkozást, vagy valós idejű riasztás, de nem egy azonnali beavatkozást igényel ez, de rövidebb középtávon kicserélhető ez a szűrő, és így sokkal hatékonyabban működhet az elszívó berendezés. És akkor ez talán egy kicsit ilyen kakuktojás, de ez meg a LoRaWAN technológiának a nagyságát vagy a nagyszerűségét tudja bemutatni. Van egy nagy irodaház, ami egy bérlemény, és abban nagyon sok dolgozó, több száz dolgozó. És ez a több száz dolgozó, ez nem fix munkahelyeken dolgozik, hanem mobil. Tehát ilyen asztalmegosztásos rendszerben dolgozik, ráadásul eléggé össze van keverve ezzel a távmunkával. Ugye a mai körülmények között ez egy elég népszerű működési modell, de nem tudják, hogy éppen pont annyi irodát, vagy nagyjából annyi irodaterületet, illetve nagyjából annyi asztalt bérelnek, mint amire szükségük van, illetve szeretnék optimalizálni, hogy ne legyen ez túlbérelve, illetve ne legyen tumultus sem, mert akkor meg a dolgozók nem tudnak hatékonyan dolgozni. Ezért letelepítettünk ebbe a két szintnyi irodaházba több bázisállomást, és a bázisállomásokra kapcsolódnak úgynevezett asztalfoglaltság kijelző szenzorok. Ezek a szenzorok egyrészt rádiós ilyen radar elven működnek, másrészt van bennük egy hőmérsékletmérő is, hogy ne csak egy odatett hátizsákkal át lehessen verni ezt a szenzort. Ezért kettő adatot dolgoznak fel, egyrészt rádiófrekvenciával az, hogy van a közelükben valami, a másik pedig, hogy ennek van-e hőmérséklet, beleesik abba a hőmérséklet tartományban, amiben az emberi hő kibocsátása tartozik, és így megállapított, hogy valóban ül-e valaki ennél az asztalnál. Már az első 2 hétben tudták optimalizálni az iroda területet, és ez nem abból állt, hogy felmondtak bizonyos bérleményeket, vagy béreltek hozzá, vagy kivittek asztalokat, hanem megpróbálták a távmunkában átszervezni úgy a dolgozókat, hogy valahogy ösztönözték őket arra, hogy azokon a napokon is jöjjenek be dolgozni, amikor viszonylag alacsony volt az iroda kihasználtsága, és arra is ösztönözték, hogy amikor meg túl zsúf volt az iroda, akkor meg ne jöjjenek be dolgozni. Tehát a távmunkának az átszervezésével tudták hatékonyabbá tenni a munkavégzést. Nyilván ez egy rövid távú megoldás, közép- és hosszú távú megoldáson pedig irodaterületeket lehet felszabadítani, ami a jelenlegi körülmények között azért négyzetméterenként akár 20 euró is lehet egy magasabb szintű irodaházban. Csak a bérleménynek az értéke. És ezt megszorozzuk még azzal, hogy kb. 9-10 négyzetméter jut egy dolgozóra, akkor már mindjárt eljutunk a havonta nagyobb értékhez is. Jó, ahogy ezt lehetne még fokozni, egyelőre az van, hogy az a projektnek a vége, hogy mi riportokat készítünk ezekből az információkból, és ezeket átadjuk a megrendelőnek, de lehetne ezt oda kivinni, vagy oda fejleszteni ezt a rendszert, hogy diszpléket teszünk ki, tehát ilyen megjelenítő felületeket, mondjuk tévéket teszünk ki a recepcióra, és irányítjuk a dolgozót, hogy melyik munkahelyen vannak, nincsenek, melyik terem vagy irodaterület zsúfolt vagy kevésbé zsúfolt. Ezzel gyakorlatilag a fölösleges kóválygástól lehet, épületen belül helykereséstől lehet megszüntetni, illetve hatékonyabbá tenni a dolgozók bent tartózkodási idejét.
Jó, még egy use case, ezek szivattyútelepek, amik szintén egy hasonló megoldással kerültek, tehát ezek olyan szivattyútelepeket képzeljünk el, amelyik egy város körüli övcsatornáknak a működését, vagy azok a város területéről való talajvíz kiszivattyúzását jelentik. Kicsit olyan ez a város, mint Hollandia, tehát mélyebben van, mint a körülötte lévő talajvízszint, ezért folyamatosan ki kell szivattyúzni a főtérről a vizet, ha bejut, de nem jut be, mert ezek a csatornák ezt megóvják, illetve megóvja a mi rendszerünk, hiszen ezekben a csatornákban úszókapcsolók vannak, amik mutatják a vízszintet, és aztán szivattyúk, amik átemelik ezeket a átemelő szivattyúk, amik átemelik a vizet a másik övcsatornába, és kivezetik erről a városi területről. Ezt korábban, mielőtt, hát azt szerintem lehet, hogy már 4 éve csináltuk ezt a projektet, addig egy biciklivel körbe biciklizték ezeket a szivattyútelepeket. Ezek kezelő nélkül szivattyútelepek, körbe bicikliztek, és megnézték, hogy meddig van a vízszint, és valóban működik a szivattyú, hogyha mégis megemelkedik a vízszint, illetve nem lopták el ezt a szivattyút, tehát nem lehetett semmit se ellenőrizni, tulajdonképpen csak helyszínen. Azt se tudták, hogy van-e 3 fázis, és elindul-e a szivattyú, hogyha mégis megemelkedik az úszókapcsoló. Szóval itt a probléma volt a vagyonvédelem, mert ez folyamatosan ugye fém volt benne, külterületen volt, nem őrzött objektum volt, tehát volt egy vagyonvédelmi probléma, és volt egy olyan probléma, hogy van-e fixen 3 fázis, illetve hogy kapcsol-e a szivattyú, vagy az úszókapcsoló megemelkedik-e, és hogy kapcsol-e a szivattyú. Na most ezeket távfelügyeletbe kötöttük, 9 ilyen szivattyútelepet, és ezekkel tulajdonképpen az lett a megoldás, hogy megnézzük távolról a vízszintet, és hogyha felment a vízszint, akkor azt is nézzük, hogy indul-e a szivattyú. És hogyha indul a szivattyú, és felment a vízszint, akkor valószínűleg megoldott minden, de még előtte, hogyha valamilyen vagyonvédelemi esemény történik, valamit elloptak, vagy kinyitottak, ezért ajtónyitás érzékelőket tettünk ezekre a kapcsolószekrényekre, és így detektálható, hogyha valami káresemény, vagy valami ilyen vagyonvédelmi esemény történik. Nyilván itt nagyon nagy értéke van a valós idejű riasztásoknak. Kibírja azt a toleranciát a rendszer, amit a LoRa hálózat biztosít, mert ugye ez a vízszint sem emelkedik fel egyik pillanatról a másikra, viszont hogyha nem tudunk róla, akkor meg nagyon nagy bajt tud generálni. Tehát valós időben kell, hogy reagáljon, vagy valaki tudjon reagálni ezekre az eseményekre. Jó, hát itt hoztam egy-két megjelenítési példát, ilyen dashboardokról, hogy ilyen összesítő dashboardok vannak valós adatokkal, ezeket nyilván végtelen mennyiségű és verzióban lehet legyártani mindig a használati esetnek, vagy a felhasználó igényeknek megfelelően. Ki lehet tenni egy tévét egy munkatérben, ahol telephelynek egy ilyen áttekintő nézete látszik, vagy éppen látható rajta egy riasztási esemény is. Hát ezek végtelen variációban elkészülhetnek. Hát körülbelül ennyi volt amit most szerettünk volna mutatni. Hát remélem hasznos volt, és tudtunk olyan információkat adni, amelyek segíthetik az eligazodást ebben a technológiai és üzleti témában, amit mi viszünk. Nem tudom, hogyha valakinek van kérdése, akkor annak be tudjuk kapcsolni a mikrofonját, hogyha van valamilyen közérdekű kérdése, mert azt nagyon szívesen megválaszoljuk, ha meg tudjuk. Illetve a webinár résztvevőinek felajánlunk egy ingyenes konzultációt. Tehát, hogyha valakinek igénye van arra, hogy van egy probléma, amit szívesen átbeszélne velünk, vagy egy üzleti esete, vagy használati esete, akkor abban mi megpróbálunk igazán segíteni. Illetve tudunk adni a felületünkhöz. Van egy demo felületünk, ahol ezeket az adatokat anonimizáltan megjelenítjük, és akkor ott egy ilyen felhasználói fiókkal ezt ki lehet tesztelni a mi rendszerünket. A következő webinárunk az ősszel lesz. Még nem találtuk ki, hogy mi lenne a téma, de szeretnénk még ebben a kicsit ilyen technológia és használati esetek, megtérülések, általános
adatgyűjtéssel kapcsolatos információk témában tovább menni. Erről majd küldjük az értesítést. De ahhoz, hogy ezt jól tudjuk igazán, hogy mi legyen a következő téma, jól ki tudjuk találni, ehhez azt szeretném kérni, hogy segítsenek egy rövid 3 kérdős, vagy 3 kérdésre válaszolni a menti.com-on, amit mindjárt megosztok, vagy legalábbis próbálom, igen. És van itt 3 kérdés, amit ennek a QR kódnak a beolvasásával, vagy a menti.com-ra belogolva, és ott jó. Bocsánat, én ezt kicsit elvesztem. Mondjad, Ági, hogy van? Melyiket látottál? Az első kérdést? Most már azt az igényt adtam át személyes konzultációra, de az elsővel kezdődött. Ja, bocsánat. Oké. Talán itt kicsit megzavarodottam. Szóval, hogy igen, hogy az első kérdés az, vagy egyik kérdés az, hogy igényt tartana egy személyes konzultációra, ezt ha igen, akkor ezt mi szívesen állunk elébe, és segítünk ebben, vagy részt veszünk ebben, egyeztessünk róla. Nem tudom, hogy majd, ha nem kapjuk meg a mentitől a válaszolónak az adatait, akkor kérem, hogy keressen minket. Jó, de úgyis küldünk egy follow-upot tulajdonképpen erre van, hogy igen. Ha mégis valakinek később szüksége van erre, vagy igényt tartaná, akkor mi állunk rendelkezésére. Melyik gyakorlat, vagy melyik terület érdekelné mélyebben? Ez a második kérdés, hogy a technológiák, a jó gyakorlatok, vagy a megtérülés. Ezeket az eseteket, amiket itt feltettünk, ezeket is le fogjuk írni, és ki fogjuk küldeni. Illetve a prezentációt is nyilván közzétesszük, így azt is meg fogjuk küldeni, ezt tettük már az előző webinárunk során is. Meg természetesen fenn lesz a YouTube-on. Oké, köszönöm a válaszokat, és akkor azt hiszem, hogy ez az utolsó kérdés. Ez az, hogy mennyire volt hasznos itt. Ja, anonim, igen, azt mondja itt a kolléganőm, hogy mondja meg, hogy anonim, tehát hogy itt ez nem lekövethető, úgyhogy nyugodtan, hogyha valaki azt gondolja, hogy nem hasznos a számára, az is nyugodtan teljesen, legyen őszinte kritika. Ja, meg bírom is, úgyhogy, vagy bírjuk is a kritikát. Jó. Akkor én nagyon szépen köszönöm. Kérdés nem érkezett, úgyhogy arra most akkor nem tudunk válaszolni. Nagyon szépen köszönjük a részvételt, és akkor a következő webinárunkról pedig küldjük az értesítéseket. Viszont látásra köszönjük szépen. Szervusztok! Meg tudod szüntetni?